maradj. Majd amit úgy gondolok, hogy fontos, és elnézést, eltévedt? Igen. A Csontos Gyulát keresem. Na. Tájékoztatjuk Önöket, hogy állatunk előrántatólag 25 perc késős érkezik felé, egy megálló helyre mellett, mely szívesen nézés idős türelmüket kér. Ki a szülinapos? Nem kamerád. Az előeszközt is hozzátok szint. Azt is. Csak a sarkok vannak, az oszlopok megerősítve, és akkor... Jó ki van találva. Milyen a malac? Erős torma. Jó. Erős. Jó. Jó skrompír. Milyen lesz a következő pizza, Boriskám? Hát a következő pizza jó lesz. A herceg kisasszony előadja ezt a csodálatos zeneművet. Van itt még, van. Mi az, aki meghagyta a nem tudom, a legjobb valaki. Nincs hideg? Magyarország. Én így szeretem. Na. Itt már volt 60 legalább. A régi fényen állni, fejneget csillogott rég. Szóval mindig kevesebb legyen. Nézzük, milyen szép lenne. Elég jó. Gigi, szép a táskád. Köszönöm. Te is szép vagy, Niki. Köszönöm. Merre érzed? Erre. Kell venni, és akkor el is krumplit. Hova megyünk? Tönkre. A Nelly $100 osztogatja a gibanyicáját. A gyilokjáró. Csó, jaj. Házias, sárgaruhás férfiak. Remélem bekerülök a karácsonyi videóba. Belekerülök a karácsonyi videóba? Sazamozza a buzát. Te neked még itt van a bátyád, öcsi? Déti, déte! Ja na QR kod treba da gledam šta ću jem. Za to lepo u pečenjaru, brate. A tamo nema QR kod, nego se lepo najedeš po čovjeku. A mislim, ovo je grad. Kome nema razloga. Akkor menjenek inkább lefotózni. Svíjajte noćas samo za nju. Happy birthday to you. It's all your best and wasn't me. Because you love I do. I really do.
nem csinál semmit az elevás, csak szóval. Mi nálunk a férfiak készítik a svéd játéket. Jó, hogy nem bolondultunk talán meg, hogy mit csináljuk. Fehér ingem, tiszta legyen, olyan, mint a hó. Marcello. Mit választottál, Nelly? Nem tudom. Il Trecio Romeo Joli je inspirisalo čuvenoga Jara Rodena Dana, napravi onu svoju čuvenu skulpturu. Mi van, csúszik? Ennyi szép padló! Tudom kérdezni. Ez mi ez közben? Ez valami limoncello, de valami csak humoszom. Ez egy undai utopia. Totális mennyiségű tengeri cucc, nagyon finom, de még mindig tart. Mojálisozunk a Nelliskával. Meleg van? Hát nincs hideg, de nincs meleg. Kitaláltam. Akkor kérdezzél. Mi lenne, ha útjelző tábla lenne? Azt a kurva. Hova készülsz, Pipi? Kinek fested magad? Vár a bandi. Itt hesszelünk Pesten. Ez lesz, ez lesz. Mit csináltak a szoknyája alatt? Tekergetnek. És felfestett rád egy felhőtt túlnyitás. Feszted magad. Feszted magad. Feszted magad. Valami nagyon finomat fogsz enni. Yes! Nem tudjátok Úgy szeretek enni. Nem tudjátok elképzelni. Hát nem is Nem lehet. tudom elképzelni. Disznóbőr chips ala Nelly. Szarvasgombás krumplipürével, egy kis paradicsommal, rukkolával, meg valami bizbasszósszal. Valami cigányok zenétek, és leüt így a szék, így a színpad elejére rakott egy széket, így rájut a székre, és így nézte, hogy a cigány hogy zenél. Tudom, hogy ezt a szót Isten ki se szabad ejteni. Hatalmas nevenek üzlet, aki nagyjából a 90% magát okozott a proszéra a helyben. Köszönjük, hogy valójában teljesen eltűnik a Vagyókurán vagyok a film miatt. Júj! Ilyen, Teve! Teve! Nézd ide, teve! Ennyi. Hegyen sárkányok éltek. Ezért, amint közel ment az ember a gyümölcsfákhoz, vagy a tisztásokhoz, azok hirtelen elenyésztek. Anyjuk mindig mondta nekik, látol-e édes lányom, szűnj! Nagyon jó. Volnék, ha búsulnék,
látva maga arcát, hát jó, akkor jó helyen vagyunk. Jó helyen vagyunk, ugye? Igen. Na jó, hát akkor átmegyünk, ott leszünk. Jelentkezünk. Vártam rá, hogy elmondjam, hogy elénekeljem, hogy tudd, hogy érezt, hogy elhidd nekem, hogy neked szól a gitár, neked szörög a dob. Hey! Vékonyra. I kiedy serce moje dopiwa pisme swoje. Ennyi! Mire búcsúzza el, mentem, úgy fáradom. Volt egy második, meg egy harmadik része is. És én nem tudom minek. Welcome to Monaco. We are going to see the yacht. Már csak olyan idő kéne, hogy legyen. 4 liter borság meg egy pálinkát. My golden baby, my beautiful baby. Senki nem fürdik benne, meg nem jönnek ide. Elmondtam, mit vagyok, mit nem neked. Húzzátok, játszátok az anyát, ahogyan csak útjátok. Tényleg? Márta. Ő meg a fogászaton dolgozik, a Leopoldoknak az asszisztense. Körmi nehéz volt a kódfejtés? Nagyon nehéz volt. Lefotóztál? Le. Sikerült. Nagyon. Nem jönnek, nem tetszik bejönni egy kávéra? Azt mondja, Vilmos, nem, mert sietünk, ám mondom, én még be se csuktam a kaput se, de hogy nem csuktam be. Nelly, learadtad már a buzát? Én már igen, beadtuk a vállakat, de most egy új újdonság van, hogy azokat nem csak úgy összetekergetjük, mert pláne nem ilyen téglalap alakú csináljuk, hanem az egészet benájlonozzuk. Úgyhogy most az van, hogy azokat meg innen el kell vinni, mert hogy jön az eső, akkor... De ha nájlonos? Akkor is el kell vinni. Szállj be gyerek, kérjél a bocsánatot, nem mutatom meg a kocsámat. Ne búsulj, lesz még szőlő, lesz még nagy felügyű. Mit csináltok? Milyen a malom? Kiváló. Magamat láttam 10 év múlva és hallottam ezt a mostani dal hangjait. Faterbe kisilyen kiadtad, kurvára nincs kedve mérni, de senki sem kérdezett meg. Ivarszerű kezdemények a magzati korban, azok ugyanazok. Who is the sex bomb? Really? Where are you from, guys? Are you tourists? Yes.
We like tourists here in Serbia, you know? We came very far from Zrenjanin. Jöjjön ki Óbudára egy. Stereotypes, stereotypes, erase, erase your stereotypes. Tök jó, tehát a Néki minden évben eljön a fesztiválra, de Da li neko od prisutnih ima nešto protiv ove bračne zajednice? Kad ćemo stići, kad ćemo stići? Reflection in folk tales, like the story of Krak and Vanda. This guy is Sanchez Tosh. And what is he sing about? Love story. Hát ezt pótolni kell. Anikókám, menjél csak be a licces az ajtó mögé. Belelugsz a képbe. 1-től 10-ig nekem tetszik. Mindjárt megnyitod a Desirét? Ja, azt lehet, hogy jó lenne videózni, mert sose szokta senki. Hol ülsz? Egy ilyen csavaró valami rajta, becsavarod az valami. Evo, stigao sam pre 2 sata. Sve da bude u redu kako treba, nadamo se, čekamo probu. Hvala. I pa ne samo ono što posle slijedi sad neki feedback, nego hajde doživljajte predstave publike. I to je meni iskustvo koji i mene menja. Gigikém,
szeretnél egy süteményt? Nem tudom, lesz elég helyünk, Körmi? És nem bírom bedobni sebességbe, és áttoltak ezek a határőr bácsikák. Ezt mit csinálsz? Na most működik. Nem csak a friss levegőt való. Újra. Mindjárt kapsz. Don't let me down. Don't let me down. Én vagyok? 3 narancsárgáért építkeznék. Maradj el!